Tudtad, hogy Japánban 1997-ben kiadtak egy Ducati Monstert 250-es blokkal? A 250-es V2-es már 97-ben sem volt újdonság a Hondánál, ugyanis a 80-as években már rég megjelent a VT250F vagy a VTR 250. Ezek a motorok általában maradtak az ázsiai piacon, esetleg Ausztrália vagy az USA megkapta őket, de Európában nem forgalmazták őket, csak szürke importként jutottak át így a európai piacra. Take a look at this. 1989 Honda CBR 600 Hurricanes, now only $44.98. 89 Honda 250 Interceptors, now only $29.98. 89 Honda 650 Hawks, now only $38.98. Az itt szereplő példánynak az elődje, mint már említettem, 97-ben jelent meg Japánban, belpiacos modellként, az európai piac pedig 2009-ben kapta meg a frissített verziót, így Magyarország is, és ez a példány már egy injektoros változat. Yeah. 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 Let me pick you up when you fall. Teach me about the baton. Let me be that person you call, someone you should know. I can tell that you're looking at me, watching me so curiously. You don't want to check my ID, cause you know I'm somebody. Szerintem tagadni sem lehet, hogy honnan inspirálódtak a tervezőmérnökök, amikor kigondolták ezt a motort. Ha ránéztek, egy az egybe egy Ducati Monsternek a koppintása. Az első lámpa, a tank, az ülés, hátsó farokidom, a térhálós váz és persze a V2, illetve ezek aránya mind-mind egy Ducati Monstert adnak ki. A blokkunk egy 250-es V2-es, 90 fokos hengerszöggel, DOHC, hengerenként 2 szelep és 30 lóerő. Most ezen a motoron egy Akrapovics rendszer van, ezzel elvileg lehet még nyerni egy-néhány lóerőt, nem tudom, az eredeti gyárival nem mentem sajnos. Viszonylag pörgős motor, de nagyon lineárisan adja le a teljesítményét, nem érzel sehol ilyen nagyobb kiugrást, viszont hogyha így meg kéne bontanom, talán 7000-nél lehet egy ilyen kiugrás, ahol egy fokkal jobban megindul, mint alatta. ...11.500-as fordulatnál pirosodik. 100 km/h fölött nem nagyon szabad várni tűzijátékot, viszont ahhoz képest elég jó a végsebessége. Hát én most ilyen 140-ig húztam ki, nem volt alkalmam sajnos tesztelni a végsebességét, de úgy tudom, hogy 150-160-nal is lehet vele menni. Nyilván ez már nem az ő terepe, szóval ez a motor mindenképp egy ilyen városi, elővárosi, ingázó, bejárós motor. Ha meglátod az utcán messziről, egész komoly motornak tűnik, de azért közelérve látszik, hogy ez egy mérettel kisebb motor, mint amire számítanál. Hát legalábbis egy fél mérettel kisebb. Mint már említettem, én vagyok 183, nekem milyen a tércögem rajta. Hát nem a legkényelmesebb, de kis termetűeknek, hölgyeknek szerintem tökéletes választás. Amúgy az ergonómiára így deréktől fölfelé nem lehet panaszom. Nagyon jó távolságban van minden, a kormány és a kezelőszervek, és nem érzem azt, hogy így nagyon össze lennék görnyedve, pont jó így minden. És az ülésnek a keménysége is tök jó. Megyegettem vele most az utóbbi 2 napban, és teljesen rendben volt, nem éreztem azt, hogy fészkelődnék, kényelmetlen lenne. Nem nagyon szoktam utassal járni, de más csatornákon visszatérő kérdés, hogy milyen 2 személlyel. Én így ülök rajta, nyilván nem milyen magasak fognak hátul ülni, de arra oké, hogy elmenj így városon belül ide-oda. Akinek nem fontos a gyorsaság, az persze el tud menni 2 személlyel is. Tök alap műszerfal, semmi extra, a fordulatszámmérő, sebességmérő, középen kis piktogramok.
van trippünk, AB trippünk, meg összkilométer, illetve van egy óránk, amit nem sikerült beállítanom. Vannak tök alap kezelőszervek, szerintem ugyanilyen volt az F650-es BMW-ben is, mint ezen. Hát ez az alapmoci, tök jó, ennyi, semmi extra. Én ezt szeretem úgy. Mint említettem, van rajta ez az őrült Akropovics, aminek elég durva hangja van. A kuplung se nem kemény, se nem puha, pont az én ízlésemnek való. Nem érzed azt, hogy így kb. Kis ujjal be tudod húzni, viszont nem is ez a nagyon kemény, ami után fél óra után már attól félsz, hogy inhüvelygyulladásod lesz. Nekem tök jó, nekem nagyon tetszik. A váltó amúgy tök jól működik, jó a kapcsolási érzet, egyesben és kettesben is könnyű berakni üresbe, nem érzed azt, hogy átugrana bármelyik fokozaton, és kuplung nélkül is simán lehetnek kicsapkodni a fokozatokat, nyilván magasabb fordulaton, alacsonyan annyira nem érdemes, de emiatt tök jó sportos érzete van. Láttál már ennél hosszabb hátsó lábtartóhoz menő segédnyúlványt? Hát én meg nem, de tök jó. A féke teljesen jó, mivel nem nehéz a motor, 160 kg a saját tömege, teljesen jól meg lehet vele állni. Elől-hátul tárcsafékünk van, elől csak egy tárcsafék van, de ez nem okozott gondot nekem egyszer sem. Lehet, hogy amúgy valakit megijeszt, hogy ez egy V2, meg eredetileg JDM volt, és hogy nincs belőle alkatrész, meg nem megbízhatóak, kiszámíthatatlanak. Na most olvasgattam angol fórumokat, nemzetközi fórumokat, és mindenhol dicsértek ezt a típust, meg a karburátorosat is, és ezt is. Angliában például kedvelt futármotor ez a VTR. Olvastam nem egy olyat, ahol bő 200 000 km után is boldogan használnak ilyen motorokat. Ebben a motorban most 20 000 van, lehet számolni, hogy akkor mennyi az élettartalma ennek. Legyen benne olaj, legyen benne víz, és baj nem lehet. Az alkatrész ellátottsággal sincs baj. Igaz, a hazai kínálatnak nem néztem utána, de nemzetközi fórumokon mindenhol dicsérték, hogy bárhol bármit lehet hozzá kapni. Szóval én úgy gondolom, hogy ezek alapján itthon sem kell félni, hogy bármit nem kapnál meg hozzá. És bár látszik, hogy ezt egy olcsó motornak tervezték, még mindig benne van, hogy basszus, ez egy V2-es, meg 2009-ből, amikor már mindenki kezdte elhagyni a V2-t a tömegmotorokból, ez meg egy kis 250-es városi kis valami, és V2 van benne. Tök jó, már csak ezért érdemes megvenni. És akiknek ajánlom? Hát kis termetűeknek, hölgyeknek, kezdőknek, újrakezdőknek, mert tényleg nagyon könnyed kezelhetőségű ez a motor, mind súlyra, mind mindenre. És benne van az a különlegesség, hogy igen, ez egy V2, nem egy szimpla állóegyhengeres vagy valami szabvány valami, hanem ebben tényleg benne van az az extra, amit szeretünk ilyen körökben, hogy van benne valami különlegesség. És amúgy nem egy gyakori típus itthon. Általában, hogyha felcsapod a használt autót, vagy egyéb hirdető oldalakat, 2-3 darabot találsz mindig eladót. Ez a motor most a Karasnánál eladó. Általában ilyen 1,5 millió, 1,6 millió környékén mennek ezek a mocik. Én azt mondom, hogy ha nem gondolkodsz nagy motorban, bejárós motort keresel, óvatosan szeretsz menni, én tudom ajánlani ezt a gépet, de ha úgy van, azért kicsit lehet vele hülyéskedni is. Szóval, ha kihagytam valamit, írjál nyugodtan kommentet, írj rám Instán, kövess be TikTokon, iratkozz fel, bla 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 bla, és sziasztok! Wasting all this time, sitting there waiting in line, and I don't want it. I guess it's plain to see that you don't know about me, and I don't need this. 'Cause I am
forever.